Felelősségre vonást követel az Olaszországban meggyilkolt magyar kisfiú halála miatt az Apák az Igazságért Egyesület. Nem sokkal a gyilkosság előtt a bíróság úgy döntött, hogy a gyereket az apjánál kell elhelyezni, mert az anyja veszélyezteti. A nő az ítélet miatt menekült Olaszországba, ahol 10 nappal később leszúrta a fiút. Az apát képviselő jogvédők szerint pedig a gyámhatóság és a rendőrség is mulasztott. Szakértők szerint azonban nem lehet a rendszert ilyen extrém esetekre felkészíteni. Összeszedtük, hogy ki mit tett és tehetett volna a kisfiú érdekébe. Október 1-én az esti órákban Kalmár László borzalmas üzenetet kapott. Jézus Mária, nem akarok hinni a szememnek. Egy halott kisgyerekről kapott fotót és egy rövid videót. A gyilkos anya neki küldte el először a képeket. És csak annyi van alatta, hogy senki se lett. Nem tudtam mit mondani, annyit üzentem neki, hogy én csak azt mondhatom, hogy ne várt meg a rendőrséget. De megvárta. A képeket nem fogjuk megmutatni. Mint minden hasonló történet, ez is szerelemmel indult. Norbertet elbűvölte az ex-pornós Katalin, aztán jött egy nem vár gyerek, néhány hónapig még próbáltak együtt maradni, de aztán végleg megromlott a kapcsolat. És kezdődött a harc. Nem tudtak megállapodni a gyerekről, ezért bírósághoz fordultak. Ahogy teltek a hónapok, egyre több jel utalt arra, hogy Katalinnal komoly baj van. Az apát gyakorlatilag eltiltotta a gyerektől, majd sorozatban tette ellene a feljelentéseket. A gyermekvédelmi jelzőrendszer idén júniusban már kifejezetten riasztó jelzést kapott. Az anyuka olyan kijelentéseket tesz, miszerint tehát le fogja önteni a gyereket benzinnel és meggyújtja. A védőnő jelzi a gyámhivatal felé. Jelzések jöttek arról is, hogy a nő elhanyagolja a gyereket, nem ad neki enni, depresszióra, kimerültségre panaszkodik. De közben folytatta a harcot az apa ellen. Norbertet az Apák az Igazságért Egyesület képviselte, Kalmár László foglalkozott az ügyével. Katalin is sokszor kereste őt, egyre képtelenebb vádakat fogalmazott meg. Ezen a hangfelvételen M. Katalin beszél. Na, ezek után kapcsolattartás részemről bírósági végzés nincs, nem érdekel. Ilyen embernek, aki ilyen veszélyeztetettséget mutat, nem fogom odaadni a gyereket, plusz alkoholista nagyszülők közé. Sorry, apák, ide vagy oda, felőlem apa is lehet, meg anya is, de ezt a gyereket tőlem senki sem fogja elvenni. Kalmár László szerint a gyámhivatal súlyosan hibázott, hogy a figyelmeztető jelek ellenére nem vette el a gyereket azonnal a nőtől. Ilyen esetekben sokkal kisebb hiba az, hogyha kiemelem, és kiderül, hogy esetleg nem volt muszáj, vagy akár fals volt a jelzés, mert akkor utána visszaadom és tördelem a kezeimet és elnézést kérek. Vajon meg lehetett volna menteni a 2 éves kisfiú életét? Ki hibázott? A gyámhivatalnak valóban joga van azonnal elvenni a gyereket a szülőtől, ha azt látja, hogy súlyos veszélyben van, mondta Barzó Tíme, a családjogi szakértő, a Miskolci Egyetem tanszékvezető professzora. Vannak olyan egyértelmű esetek, ahol tényleg azonnal fel is lépnek. Volt olyan, amikor a szomszédok bejelentése szerint alkoholizáltak a szülők, és a hidegbe kizavarták a pici gyereket a hóba, aki mezitláb szaladgált. Az esetek többségében azonban nem ehhez hasonló egyértelmű veszélyeztetéssel szembesül a gyámhivatal, és ilyenkor gondosan meg kell vizsgálni, hogy melyik fél vágyai igazak, egyáltalán igaz-e bárkié is. Nagyon sokszor egyfajta színjáték is zajlik a hatóságok, vagy akár a bíróság előtt is, és ezért szoktam azt mondani, hogy a szakembereknek nagyon ügyesnek kell lenni, hogy a színfalak mögé lásson, hogy amikor megvádolja akár anyuka apukát, vagy apuka anyukát valami, akár még bűncselekménynek is minősülő cselekedettel, hogy akkor ez mennyire komoly ez a vád, és vagy mennyire csak az időhúzást jelenti. M. Katalin esetében az első komoly jelek után a nyár folyamán pszichológus szakértőt rendelt ki a gyámügy, aki megvizsgálta a nőt és azt állapította meg, hogy az átlag alatt ugyan, de alkalmas szülőnek. A Kékfényben többször is foglalkoztunk már azzal, legutóbb a lőfegyverhez jutás kapcsán, hogy bizonyos mentális betegek egy rövid vizsgálat idejére meg tudják téveszteni a pszichológust, főleg ha érdekük, hogy egészségesnek mutassák magukat.
Vagyis elképzelhető, hogy M. Katalin ügyében hibázott a szakértő, de az is, hogy a nő összeszedte magát a vizsgálat idejére. A gyámhatóság minden esetre nála hagyta a gyereket. A bíróságot viszont meggyőzték a nő ellen szóló bizonyítékok, mondta a fővárosi törvényszék szóvivője. A bejelentéstől számított legrövidebb határidőn belül úgynevezett ideiglenes végzést hoztak arról, hogy a nőnek azonnal át kell adnia a gyereket az apának. A végzés meghozatalával egyidejűleg mindegyik gyermekjóléti szolgálatot, ami az anya lakóhelye szerint vagy volt lakóhelye szerint illetékes volt, valamint a rendőrkapitányságot felhívta, hogy kísérjék figyelemmel, hogy hogyan zajlik majd ennek a végrehajtása. A bíróság szeptember 20-án hozta meg a végzést, vagyis 4 hónappal az első komoly veszélyeztető jelek után. Ez a hazai joggyakorlatban kifejezetten gyorsnak mondható. De még ez sem volt elég gyors. A gyermekelhelyezési perek Magyarországon legalább 2 évig tartanak, de nem ritka, hogy akár 8 évig is elhúzódnak. A monstre perek által okozott idegfeszültség lehet az egyik oka annak, hogy a szülőkben végül elpattan valami és szörnyűséget tesznek, mondták a Vájjel Szépen központ vezetői. Bírósági forrásaink szerint a válásoknak körülbelül a fele harcias. Tehát nagyon-nagyon nagy valószínűsége van annak, hogyha az ember nem kap külső segítséget, akkor ezt nem tudja kultúráltan végigvinni. 10000-ek élhetnek a válási stressz okozta idegfeszültségben, márpedig ez az egyik legnagyobb rizikófaktor az ember életében. A gyermek, illetve a házastárs halála után a második legnagyobb stresszforrás az a válás. Szégyen, apátia, kudarc, az érzések maguk alá temetik az embert, és ez még csak a válás. Az utána következő esetleges harc apránként töri darabokra a feleket. A harcba ráadásul sokszor a barátok, rokonok és az ügyvédek kergetik bele az embert. Elkezdik tüzelni a másikat. Figyelj, ebből sokkal több pénzt kivehetsz. Ennek az embernek én nem adnám oda a gyerekemet. Illetve hát a harcot szító ügyvédekről is beszéltem, mert nem mindenki megegyezéspárti. Az elhúzódó stressz okozhat belgyógyászati betegségeket, mentális zavarokat. Az ügyvédek közben milliókat számláznak ki. Minél tovább tart a per, annál többet. És lesznek, akik nem bírják tovább, és valami végzeteset tesznek. A válás az viszont egy nagyon erős katalizátor, és lehet, hogy elő fog hozni olyan sötét személyiségjegyeket, amik akár tragédiába tudnak torkolni. A dunakeszi családírtó az ismerősei szerint korábban nem volt sem különösebben agresszív, sem szélsőségesen indulatvezérelt. Átlagember volt. Szinte biztos, hogy a személyiségének volt egy mélységesen sötét része is, amit csak a hozzá legközelebb állók ismerhettek. A válás után hamar elmérgesedett a kapcsolata volt párjával, és egyre inkább előtört a személyisége addig rejtett oldala. Végül már a barátai körében híresztelte, hogy meg fogja ölni a feleségét, de senki sem vette komolyan. Elmondta sírva, nem tud túl lenni a feleségén, többször mondta, az is lehet, hogy megölöm. Ilyenkor egy barátnak be kell tenni a kocsiba, fixálni kell egy pszichológusi időpontot, én elhoztalak téged egy helyre, menjél be, beszélgess, ki is fizetem. Tehát nem figyelünk ezekre a jelekre. A dunakeszi családírtó felesége jelezte a hatóságoknak, hogy a volt férje halállal fenyegeti, de hatékony segítséget nem kapott. A mostani olaszországi esetben is tudtak mindenről a hatóságok, mégsem tudtak segíteni. Sajnos, mondta a fővárosi törvényszék szóvivője, pusztán jogi eszközökkel nagyon sokszor nem lehet kezelni az extrém helyzeteket. Ilyen extrém helyzetekre a jogalkotó biztosan nem tud felkészülni. Tehát bármennyire is prognosztizálnak előre, amikor egy törvény megalkotása folyamatban van, hogy milyen események, milyen szabályozandó területek lehetnek egy-egy jogterületen, nem biztos, hogy ezeket az extrém helyzeteket bárkinek is eszébe jutna.
Amikor szigorúbb szabályokat, erélyesebb rendőröket követelünk családügyekben, mondta a Miskolci Egyetem tanszékvezetője, könnyen lehet, hogy több kárt okozunk, mint hasznot. Azt értsük meg, hogy ha minél szigorúbb szankciókat alkalmaz az egyik hatóság, az adott szankcionált félbe annál nagyobb gyűlöletet vált ki. És nem az lesz az eredmény, hogy akkor, na jó, most már odaadom a gyermeket, hanem ha te erre képes voltál velem szemben, akkor még kevésbé lesz együttműködő. M. Katalin utolsó napjait a tragédia előtt már szorosan követték a hatóságok. A bíróság szeptember 20-i végzése után a nő nem adta át önként a gyereket. Két nappal később az apa rendőrökkel ment hozzá, de a nő addigra elszökött a gyerekkel Olaszországba. Az Apák az igazságért információi szerint a rendőrség ezután még 6 napig nem kereste a nőt, egészen addig, míg az olasz konzulátus nem jelezte, hogy bejelentkezett Rómában egy anyaotthonba. A gyámhivatal hívta fel a rendőrséget, hogy uraim, ne szórakozzanak, mert itt tényleg nagy gond van, ez nem vicc. Szeptember 29-én adták ki a körözést M. Katalin ellen, de csak belföldre. Az európai elfogató parancsot ugyanis a bíróság adja ki, nem a rendőrség, és az ügyészségnek kell indítványoznia. Ebben az esetben azonban az ügyészség megakasztotta a folyamatot. Az akkor rendelkezésre álló információk alapján azt kellett megállapítania, hogy az európai elfogató parancs törvényi feltételei nem állnak fenn. Erre ugyanis akkor van lehetőség, ha a bűncselekmény tárgyi súlya indokolja, személyszabadságot korlátozó kényszerintézkedés feltételei fennállnak, és a terheltel szemben végrehajtandó szabadságvesztés büntetés kiszabása várható. Magyarán szólva, ha a gyermek átadásáról szóló bírósági végzés ellenére a szülő külföldre megy, az nem olyan súlyú vétek, hogy nemzetközi körözést lehessen kiadni ellene. Szeptember 30-án M. Katalint kétszer is igazoltatták a rendőrök Olaszországban. Az olasz közlekedés rendészet megállítja, mert valamit megsért. És tovább, viszontlátásra kész. Ugyanaznap este az akkori szállásán megint valakivel összebalhézott, kihívták rá a rendőröket. A nő másnap déltájban megölte a 2 éves kisfiát. Fotókat küldött róla, majd felrakta a testet egy áruházban a pénztár szállító szalagjára. Minden általunk megkérdezett szakértő ugyanazt mondta, ha a házasság nem közös megegyezéssel ér véget, mindenkinek rossz lesz, de leginkább a gyereknek. És nem szégyen szakértőhöz fordulni segítségért, ha az embert eluralja a gyász, vagy netán szélsőséges gondolatok jutnak az eszébe. A rokonoknak, barátoknak kulcs szerepe van a tragédiák megelőzésében. A Kékfényben Baranyi Béla riportját látták.